ám. Olyan, ez van valamit basszít magán. Szalaj! Ez még semmi. Hol az ajtó? Jó. Zsolti, ez
nem is kell a 25 kilós. Megy! Kettő, Nem volt benne. mehet. Itt jó közel köpni mindig hozzá. Én majd megnyomom. Na, kurva anyját. Ebből majdnem. Na, 3, 2, 1. Ez jó robbanni.